Sziasztok, eltelt egy hét, itt vagyunk ismét. Múlt héten megkezdtük az új szériát, már sikerült 4-szer a srácoknak befordulni az új pályán, ugye a 2 körön. Aki nem volt velünk múlt héten, annak azért elmondom, hogy az új szériában már nem 1 kört, hanem 2 kört megy minden versenyzőnk. És azért vannak a sisakok itt, mert hoztunk egy újabb versenyautót, illetve kölcsön kaptunk egy újabb versenyautót, ami Magyarországon egy most meginduló új kategória autocrossban. Ez lesz a junioroknak gyakorlatilag az új kategóriája, az a neve, hogy Predator Cross Car. És ellene fog menni majd egy Daihatsu YRV, csak hogy a méretek legalább hasonlóak legyenek. Igazándiból lóerőben akkor lenne hasonló, hogyha ezt ifjúsági pilóta vezetné, mert akkor szűkítővel 75 lóerő, a többiről majd a fiúk elmondják, hogy mit kell tudni. Támogatónk a Makma. Támogatónk a Modell és Hobby, a modellautóbázis. Hiszen, és nem is hozzád fordulok, hanem Csabihoz, mert többet hallgatta a Predátort, hiszen azzal fogunk kezdeni, mert megmelegítették nekünk. Mit kell róla pontosan tudni? Ez egy magyar gyártású, magyar fejlesztésű autó, egy vadonatúj típus, meg egy vadonatúj modell gyakorlatilag, tehát még ez az egy autó még be sincs állítva, még ma délután viszik padra, úgyhogy még azért ilyen tesztelési fázisban van, de ez az ifjúságnak, meg a beszálló kategóriának nem csak magyarországi autósport szintjén, hanem nemzetközi szinten is így autocrossba egy új, vagy minden lazatalajú autósport szakákban egy új szintet jelent. Minimum súlya 320 kg, pilótával együtt minimum 400 kg, 600 köbcentis motor van benne, 130 lóerőre lesz ez beállítva. Gyakorlatilag hátul egy merev tengelyes, tehát úgy működik, mint egy go-kart, ha úgy tetszik. Tehát valószínűleg kanyarba inkább csúszik, mint fordul. Egyébként, amikor a tulaj melegítette, akkor csak ezt láttam rajta, hogy keresztül. 16 000 forog a motorja, ugye egy motorkerékpár motor van benne, nyilvánvalóan annak a szekvenciális váltójával. Nagyon-nagyon szép kis korrekt autó, azt gondolom, hogy minden fiatal kezdjen el spórolni, hogy ilyennel versenyezhessen, mert nagyon jól néz ki. Jani, láttuk melegíteni, hallottuk, hogy 16 000 hogy forog, meg ültetek is már azért 16 000 forgó termékekben. Mit vársz tőle? Hát, ugye az alapvetően nem pályára épített autó, meg ez a gumi, ami rajta van, az se az, de talán jobb is, mert nem viszik túlzásba a tapadás. Nagyon pici, mit mondtak, 1,60 széles, vagy 2,60 hosszú. Igen, ez is a szabályrendszer. Igen, tehát hogy nagyon pici, az biztos szerintem, hogy könnyen lehet majd vezetni, tehát szeretni fogjuk. De egy hova jó ez, főleg így, hogy merev a hátsó tengely, tehát csúszni is kell vele, ha kanyarodni szeretnél. És azt megtalálni ennyi különböző kanyaron a jó arányú csúszás, hogy ne folyamatosan keresztbe menjetek. Srácok, játsszuk le, aztán nézzük ki megy sisakkal az új szezonban először. Hát ezt se akarjátok, jó van. Megyem is a idő. Mehet. Bocs. Majd ezt csináljuk meg még egyszer. Ide ne rakunk vizet, mert a totálban benne van is. És igényesen kivetted a műsor felénél? Jó, akkor újra játék. Na, csináljuk. Ja? Mehet. Én mehetek. Jaj, de jó. Hát, valakinek be kell fordulni megint. Úgyis ő hallgatta sokat a kocsiról, hogy mi van. Mindegy. Jó lesz. Jó lesz ez. Figyelj, itt nem a gumi melegítés lesz a fő probléma szerintem. Természetesen, mint mindig versenyautóval egy kört mehettek, hogy azért legalább egy féket megszokjatok rajta. Igen, mert még az sincs beállítva, azt mondta az jó? tulajdonosa, hogy hát próbálgassuk, még ő se tudja, hogy működik. Hát ez csupa jó hír, hogy akkor ti vagytok a tesztalanyok. Gyakorlatilag igen. Hát mégis csak minket jön meg egy tévéműsorban. Nem kell kötni vagy valamit segíteni? Hát majd. Pont annyi hely van benne, hogy elfér a 3 pedál. Nem tudod mellé rakni a lábad. De egyébként nem tűnsz bele olyan túl nagynak alapvetően, pont attól, hogy ilyen magas építésű. Kormány nem adsz? Hát nem. Nem túl bonyolult. Ez áram van rajta, és 2 kapcsoló van még. Csak nehogy az a tűzoltó legyen. Ja. Köszönjük. Idáig számoltam 4-et. Miért akarsz te mindig megölni minket? Én ezt hozták, nem én voltam. Értem, de ezt te hagyod jóvá, hogy
Hát mondjuk én, mert egyébként érdekes, ez vicces lesz. Majd az alapjáratot kell tartanatok a rajtnál is nagyon, mert ugye az nincs. Na, János! Ja, nyugodt vagyok. Én is, ugye ezzel majd hogy fogod betalálni az meg a tempósba. Igen, ez így. Én lehet, hogy egy idő után már nem fogok oda nézni se inkább. Én nyertem, én úgy dönt. Jó, hát ezt azért ez olyan, mint az elröttel az első próbálkozásainkban. Azért kell gyakorolni. Ja, az az egy, ami messze van. Nézd, Karel visszatolja. Hát ez olyan könnyű, ezért kell ilyen autókat hozni. Igen. Innen starttal tud egy autót tolni. Pilótával együtt 400. Mondjuk azt, hogy most kb. Stimmel is nála. Igen. Ó, hát figyelj, lehet tudni, hogy megy. Igen. És ez már jó hír. Hangosabb, mint figyelj, a drón. próbál éven menni. Persze, rendesen vezette, nem? Te tudom, hogy te nem ezt fogod csinálni. Nem értem, miért mondod. Nagyon komoly ez a 16 000 azért. Ez egyenes van, de annyira nem halad. Fél, nekem tetszik. Igen. Azért vagyok csöndben. Jó a hangja. Erősebb egy kicsit, mint a modernkori Forma 1. Igen. Hát sokkal jobban szól, mint a modernkori Forma 1. Húha. More! Ha még nézni is rossz volt, hogy oda megérkezett. Igen. Figyelj, de élvezés, ugye azt mondtuk, hogy ezt nem aszfaltra fejlesztették, de jó ez ide. Jó ez, aha. Kell ez. Jó, hogy nincs itt Pista, ő ezt már nehezen viselné, már sikítozna a tulajjal, hogy neki is kell. Rohanna utána, add ide! Figyelj, ahhoz képest, hogy először ül benne, egészen jó használja, azt gondolom. Hát egy gokartos kezelés, csak jobban bírleg. A kigyorsításon úszásba belehúzta. Időmérés. Nem hagyja abba. Nem. Első kör 50,054. Teljes idő 1 perc 35,385 ezred. Hát ez a crossos gumi. Nincs mihez hasonlítani, de az jó hír, hogy mondjuk egy Toyota GR-ment azért megver. És azt tudjuk, hogy olyankor élvezkedik, amikor nem hagyja abba. Vagy így nem tudunk beszélni. Tomás, te mi? Igen. Szegény gumi. Igen, azért ezt a cross gumit ezt itt megesszük. Igen? Hát nem. Á, dehogy. Ne is vedd le a bukót, így jó leszel. Na, 50,054, ami pontosan a Toyota Yaris GR-en elé megy. Nyilván nem összehasonlítható, de legalább mondok egy olyan járművet, amihez hasonlíthatjuk. Iszonyat menőn nézett ki, és azt vettük észre a Janival, illetve főleg én, hogy ahhoz képest, hogy most mentél ilyen életedbe először, hogy nagyon nem keresgélted se az íveket, se azt, hogy hol kell váltani. Hát arról gőzöm sincs, hol kell váltani igazándiból, mert Nincs benne jeladó, nincs se fordulatszámmérő, se semmi. Első körben, mikor mentem próbálni, azt hittem, hogy jó helyen vagyok, de azt se látom, hányasban van, az a baj. Tehát azt se írja ki, van kijelző, de nem működik. Tehát, hogy csak próbáltam még húzni, és rájöttem, hogy ez már 6-os, mert semmi nem történik. De mondom, nem megy, nyomom a gázt, nem történik semmi. Mondom, akkor visszaváltok, és akkor elkezdett följebb menni a fordulat, már addig is nagyon hangos volt, de mondom, akkor ez még tud. És akkor elkezdtem kicsit magasabb fordulatot használni, nagyon-nagyon jó. De a versenykörök alatt már úgy érzem, hogy ezt kitapasztaltad, mert a célba futásnál a keresztbe csúszás közben 15 000-en ráhúzni azért az kajfer volt. Elképesztő élmény. Tehát pont az jutott eszembe, hogy úristen, ha a gyerekek ilyennel mehetnek, jó, még ha visszafolytva is 75 lóerőre, de ezzel meg lehet tanulni az autóvezetést, mert reagál mindenre. Kicsi a tömege, nagyon nagy élmény vele menni, így aszfalton is. Nyilvánvalóan ezek a gumik, meg ez a beállítás nem jó, mert szerintem túl lágy, főleg a hátulját, nagyon sokat dölöngél, és főleg a hátuljára, de ez nem aszfaltra való. Valószínűleg laza talajon nagyon jó.
óriási élmény szerintem, tehát elképesztő, és biztonságban érzed magad. Ugye volt már itt egy-két őrült gokárt, volt az a szintén 600-as motoros szuperkárt, vagy mit tudom én, minek hívta, Monster kárt a kedves tulaj, ami ment nagyon, de az egy félelmetes autó volt. Ebbe biztonságban érzed magad, és tök jól lehet vele játszani, tehát nekem nagyon tetszett. Jani, öltözködj ezekkel az infókkal. De jó lesz. Miközben én azt azért elmondom a kedves nézőknek, hogy egyébként a mostani adáshoz képest elméletileg 2 hét múlva kezdődik a Magyar Autocross bajnokság Szeghalmon, és ott ezeket az autókat már murván élesben meg lehet nézni. Tudtommal egyébként 3 addigra kész lesz, és azokkal talán menni is fognak. Úgyhogy ha valaki erre a hangra kíváncsi, akkor érdemes ezt az Autocross bajnoki fordulót megtekinteni. És a szakáktól egyébként ígéretet kaptunk, hogy még különböző kategória, ezeknél jóval nyilván nagyobb kategóriájú autókat. Azt hittem indulhatunk Janival egy futamon. Még ezt is el tudom neked intézni, mert látom, hogy most mennél. Ja. Tetszett. Várt olyan sokáig azzal, hogy a magasabb fordulatokat szokovassa. Igen, nem a leggyorsabb, amivel valaha mentünk, nem a legilyenebb, legolyanabb, de nagyon élvezetes. De az összhatása olyan. Igen. Tehát ha ez egy új kategória lesz, akkor szeretnék újra fiatal lenni. Hát és jövőre EB, és ugye a magyar építők ott akarnak lenni az EB élmezőnyébe, így hogy egy évük lesz tesztelgetni, de azt elmondták, hogy Nyugat-Európában 60-70 indul már most is. Wow. Tehát, hogy itt azért az EB az komoly lesz. Az komoly mert gondolom viszonylag belátható költségvetéssel lehet EB-t csinálni vele. Szerintem János is élvezni fog. Biztos vagyok benne. És kijön és majd megmondja, hogy ő egy ilyet is szeretne. Igen, csak lassan garást kell építeni. Azt. Meg a szeretést nem csak mondani kéne, hanem lassan. Bár most már azért, most így jött egy-két újdonság. Rajta neki se lett jobb. Tiéd jobb volt egy picit? Nagyon kíváncsi vagyok, hogy mit tud. Itt még az első 2 kanyarban rólad is azt mondtuk, hogy próbálsz íven menni. Igen. Aztán ez elmúlt. Utána is, csak ez az autó muszáj csúszni, tehát nem tudsz olyan nagyon kis finoman, hogy íven menjél. Íven kell, csak csúszva. Inkább a féktáv olyan megtisztelős, azt nem mertem elvállalni, mert... Hát főleg, hogy nincs beállítva a fékje, ugye, amit elmondtak, ezért nem tudjuk, hogy hova fog, meg hogy mennyire. Tehát én a féktávokat eléggé elsporoltam. Látszik is kívülről, hogy mennyire kifele dől az autó kanyarodásnál. Az oda bemenni, az neked is nagyon komoly volt. Ő később fékezi ott Később meg. Fékezi, mert ugye a Rallycross teszt miatt ő ott sokat berepkedett így versenyautóval oda. Viszont ő most ezen a kijárat éven lecsúsztatott egy kereket azért a Margóra. Mind a 4 kerékkel lement. Csal? Hát minden esetre elhagyta a pályát. Itt most belehibázott abba, hogy csúszni akart. Időmérés első kör 49,841 ezred. 49,841 ezred. Teljes idő 1 perc 34,986 ezred. Ezért is gyerekeknek van. Csodálatosan szépen bújtál ki. Ez a világ legszebb totálkép. Levetted a hátadról. Ez very szexy volt. Figyelj, 1,5 tizeddel tudtál jobbat menni az első körön, tehát 49,841, és 4 tized lett a végére a különbség a 2 körben. Viszont mi innen úgy láttuk, hogy azért a második sikán az, mintha
Pályaelhagyós lett volna. Mindig átfértem, csak ugye kisebb a kocsi. Nem a választ érted? Mindig átfértem. De nem mentem. De az úton? Igen. Hát a jobb Nem kerék mentem ugye a füvön. felmentem. Ja, jó. Meg vagyok nyugodva. Hát én oda engedtem, tehát hogy nem oda estem ki, hanem oda engedtem, mert hogy ilyen keskeny. Na és Ja. hogy tetszett? És hogy tetszett? Alapvetően jó, ugye mondták, hogy forgassam ki, az a baj, hogy már nem végére már nem nagyon akart kiforogni, hanem szerintem, hogy melegszik, nem tudom hol a tulaj. Szépen így lassan elvette az erejét, tehát hogy szerintem ugye a programozás még jó fog neki jönni. Tehát a végén már nem éreztem azt, hogy felül menne, hanem olyan csak megyegetett. Úgyhogy, de amúgy iszonyat élményes, amit mondott Csabi, hogy ez ilyen nagyon jól kezelhető. Ugye a tapadás kicsit furcsa, mert nem az, amihez szoktunk, viszont ugye nagyon játékos végig. És tényleg, ha gázzal mész, akkor ugye fordítani lehet a fenekét szépen. Ugye itt a másik kör végén volt itt egy kis gebasz, hogy felraktam a rázóra, úgy lett egy kis... igen, betapadt egy picit. Igen, betagadt jobban, és akkor utána össze kellett szednem, de amúgy meg ilyen lehetne tényleg orvérzésig így karikázni vele, tehát igazából többet ne forgassunk, csak menjünk. Tehát... Igen. Támogatónk a Modell és Hobby, a Modell Autóbázis. Támogatónk a Makma. Támogatónk a Rédei és Pál ügyvédi iroda, az építőipari projektek fedezetkezelés és ingatlan jogszakértője. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Támogatónk az Xperion Kft. Srácok, nagyon örülök, hogy ez ilyen élmény volt, viszont akkor térjünk át a mai második autónkra, ami tényleg csak méretben hasonlít. Legyél komoly. Új, de sokat változott a dizájnod. Ki tudja, hogy mit kell tudni az YRV legkisebb verziójáról? Szerintem ebből összesen 2 verzió volt egyébként, de ez a kisebbik. Igen, 1.3 szívó. 1.3 szívó, 86 lóerő. 1,60 széles, 2,60 hosszú. Igen, és akár Ebben is lehetne azonos. indulni, igen, csak 4 személlyel. Igen. Hát ez a klasszikus japán vonal, összkerékhajtású, mindez a teljesítményhez, viszont még ennek ellenére is 1 tonna alatt van, ezek a legfontosabb ismérvei. Később volt belőle egy turbós verzió, a 120-valahány lóerős volt, ilyen kis városi harcos, de ez nem az. Kicsit nagy lesz a kontraszt, én attól félek. Igen, nyilvánvalóan, de meg kell próbálni ezzel is végigcsinálni a 2 kört. Úgyhogy játszátok le, hogy akkor ezzel hova haladunk. Nyilván ennek is főleg az első köre lesz az érdekes. Megyek én. Menjél. Igen, most valahogy így a lelkesedést fenn kell tartani. És benned nagyon alábbhagyott. Hát, ugyanolyan élményeket nem várok tőle, az az igazság. Próbálok gondolkozni, hogy mi lehet az sok ellenfele. szerelményes. Igen. Ja, még azt mondta a tulaj, hogy vadonatúj gumik vannak rajta. Ezzel is melegítünk, mert versenyautó. Melegítsél, csak közben hozzá ebédet is. Nagyon figyelt a tulaj, hogy minden stimmeljen, mert még tankolva sincs bele nagyon. Igen, azért új gumi, kevés benzin. Ők komolyan vette, úgyhogy tiszteljük meg. Nézzünk valami. Öcsém Q-Orea 1.04, de hát az volt, hogy 26 lóerő, tehát ez nincs. Hát azt nagyon le kéne mosni. Ford K, anyám Ford K-ja 56.800. Közelít. Renault Zoe 56.500, 90 lóerővel. Villany Zoe. Na, szerintem tovább azért nem menjünk, valami ilyesmi. Valami ide gondoljuk. Igen, jó. Igen, mert utána már ott azért nagyon belelkesülnek a járművek. Tök jók a kártitok. Meg nagyon szép állapotban van. Mindjárt bekapcsol a telemetre és megyek. Ja, jó. Addig Azt akartad, a kipörgésgátlót kikapcsoltad? Amikor ez új volt, nekem tetszett ennek a formája nagyon. Nekünk annó volt Yaris Verzónk, ami ugye nagyon hasonló ívású, az is 1.3.86 lóerő, az ez a klasszikus japán ez a szabályozásnak megfelelő japán kisméretű autó, igen. Ez a 660-asnál egyen nagyobb. Igen, már nem kejkár, de még majdnem kejkár. Tehát. Figyelj, elindult. Nem lennék meglepve egyébként, hogyha gyorsulási adata nem lenne annyira rossz, mert az összkerékhajtás az meg könnyű. Hát könnyű. Csak megsegíti. Figyelj, János dobálgatja. 86 lóerőt azért csak át lehet vinni az útra valahogy, de a tulaj mondta, hogy 1-2-3-ban nagyon fickós. Úgyhogy ne becsüljük alá ezt a járművet. Emlékszem a kis... Az egyenes az zavarja. Szintén 86 lóerős, hasonló felépítésű Yaris Verzo is annó
teljesen vállalható. Városi fighter voltál te azzal. Városban teljesen jó volt, hát autópályán kicsit megakadt a menetszélbe, de... Remélem, hogy valami kis meglepetést tudunk okozni vele. Júj. János úgy támaszkodik a kormányra, hogy ott még nem láttatok. Azért nem néz ki jól. De, és most bemegy Telin, figyeld! Meg is csinálta Telin, így van, átmegy ez mindenen. Ott lesz majd mindig kérdés, hogy elmentek a rallycrossos ívre véletlenül. Nem, ahogy kinézett, nekem az a kérdés, hogy az oldalára dőle vagy. Ja? De egyelőre nem. Nem, jó ez. Azt is mondta a tulaj, hogy van benne 6 légzsák, úgyhogy nyugodtan. Kedves indítatás. Igen. Lehet, hogy nem szereti. De gondolom nagyon szereti meg. Egyébként egészen friss forgalombehelyezési az RS rendszámával. Mert nincs rajta. Nincs rajta. Csak nincs rajta. Na halljuk. Időmérés. Első kör 57,491 ezred. Teljes idő 1 perc 48,602 ezred. Hát, Nem sikerült megtámadnunk a Fordkát se. Nem, a Fordka nem. Nem, a vizes pályás 1.5-ös MX-5 van Hát, előtte. de az nem annyira releváns. Igen, egy Duster 1.5. Tudod, az volt az, amelyikből nem lehetett kikapcsolni semmiféle stabilizátort. Igen. De az asztava előtt van. Meg az 1.4-es pólón betöltöttünk olajat menet közben. Ezeket. János, Hát, Figyelj, rosszul nézett. 57-400. Én ebbe a kanyarban, amikor így két kézzel támaszkodva próbáltál fordulni, óriási volt. Mit érzel? Rájöttem, hogy beteg vagyok, mert én ezt élveztem. Ha bedobod a kanyarba, úszik a feneke, és ugye azt a hosszú évet egy úszásból sikerült megcsinálni, egy ilyen autóval, tudod, és úgy fékeztem befele. Nem sok tapadás van rajta, új gumi ide vagy oda, de az, hogy lehet mozgatni a fenekét, és utána visszalépsz a gázra, ergo van benne összkerékhajtás, tehát nem fog megcsúszni, ugye mert nem olyan erős, tehát hogy majdnem mindenhol kanyarba járhatom vissza a gázra, és akkor menjél. Rajtja milyen így összkerékkel? Megmozdult azért? Nem. De legalább a GoPro-nk megcsúszott, tehát hogy én azt gondoltam, hogy majd ő az izére, és akkor... Csabi, ennyi pozitív információval még soha nem még láttunk egy nagyon el. fontos info, Igen. Ugyanolyan, mint a 3000 GT. 1-2. Kettesbe. Ott pont ledadogott, tehát vesztettem szerintem egy 10, de szerintem az minden. Ennél a távolságnál nem azt. Akkor ellentétes a másik Igen. tesztalanyunkkal, Igen, nem kell 6-ig végig ahol váltani, állandóan jó csak Istent váltunk. Próbálkoztunk, hogy édesanyám Fordkáját megcsavarja, de nem sikerült sajnos. Hát az billegős, meg keskeny, meg minden, de mondom, szerintem vicces. De cuki kis autó, meg jól néz ki. Hogy... Én se dudálok. Te sem nincs. Igen. Az nem működik. Azt nem mondtam neki, hogy felül fog a kuplón. De már így jár. Nem kaphat meg minden infót. Ja. És fenn van a tulaj a lelátón, és látom, hogy kamerázza. Meg azt mondja Csabi, hogy mérték az idejét. Igen. Figyelj, felfújtam. Most már olyan szinten csúszott meg a kuplunk, hogy jött a füst is egy picit. Igen. És 1-es és 2-es között volt egy köhögés is. Igen. De ő is húztatja a hátulját, igen. Rádobta az oda, nézd meg. Jaffa. Menő a csávó. Hátsó kanyarban integettem öcsémnek, meg a másodikra úgy lecsúsztam, hogy az lesz a legjobb GoPro kép, tehát így ennyire. Leestél a GoPro mellé? Bravo. Köszönjük szépen. Nagyon vicces volt. Semmi nem történik menet közben, hogy ilyenekkel elfoglalod magad. Na figyelj, most figyelj. Na, most már ilyen lassabb autókkal csak az érdekel, hogy talál be az izébe. Hát én nem mentem Te el átmentél széles. Telin? Aha, át simán. De el sem mentem szélesre. Jó, ezzel ő is átment Telin. Igen, na és ott egy nekem kis fék. csúszott a vége, végig így befele. Jó, ő kultúráltan megfékezte és elment szűken. Egyébként is majdnem mindig ő megy rövidebb úton, ezt tudjuk. Igen. Te valahol máshol jársz. Hát én ugye elengedem szélesre inkább, legyen lendület. Legyen lendület. Hát meg néha ugye túl agresszív kigyorsítás. Néha, mindig. Szeretem, ha mozog.
Na halljuk! És ő visszafordulott. Hát remélem. Időmérés első kör 57,606 ezred. 2 tized. 57,606 Másfél tized. Ő nyert. Teljes Nem. idő 1 perc 48,344 ezred. Azt hittem, ez azért ritkábban lesz, hogy széthúztok. Hát szerintem, hogy félreeladta. Ő nem annyira Az egyik eredményt megnyerted. No, Az első körön még másfél tizedet kaptál, viszont a végeredményben pedig te nyertél, úgyhogy ez megint sikerült széthordani. Bravo! Azt hittem, hogy ez egy kicsit ritkábban lesz, nem az, hogy 4 autóból 2-szer. nem hiszem. Milyen óriás élményekkel lettél gazdag? Belülről jobb, mint kívülről. Szerintem is. Tehát amit Jani mondott, próbáltam arra fókuszálni és élvezni azt a részét, hogy mozog a hátulja, amennyire egy ilyen tud. De tényleg az a hátsó kanyar így, hogy lendületesen oda megyünk, és tényleg csak a legvégén egy picit fékkel rásimítunk az érzés kedvére, akkor szépen úgy végig csúszik rajta, az jó pofa. Kívülről szörnyen nézett ki, amikor láttam Jani, de belülről nem annyira drámai. Hát ereje nincsen, a kormányszöggel kell játszani, hogy nagyon ne sokat fordíts rajta, mert akkor nem gyorsít semmit. Ha egy kicsit nyitod, akkor olyan, mintha gyorsulna. Megnyugtató, hogy mindkettőtök arcán azt látom, hogy nem rohadt kellemetlen volt, hanem tudtatok még a crosskart után is mosolyogni az Y-nervén. Ezen a héten sajnos csak egy telemetriánk van, hiszen a crossautóban nem sikerült beleraknunk a rendszert, miután nem volt 12 voltos kimenete. Az Y-RV esetében a gyorsulási adatokból is az derül ki, hogy a Daihatsu nem sportautó, de annál fontosabb, hogy nem voltak annyira acélosak a gumik sem rajta, hiszen a 0,75 G-s oldalgyorsulási értéket máskor a fiúk inkább teherautókból hozzák ki. Csabi ugyan rövidebbeket fékez, de Jani minden kanyarban jobb, és ezzel összességében meg is nyeri az első kört. A második körben Csabi már bátrabban használja a kocsit a kanyarokban, és az első sikánban óriási előnyre tesz szert. Ezt bizony Jani elóvatoskodta. Utána egyformán mennek a srácok, az egyenes ezúttal is Janié 94,6 km/h maximális sebességet produkálva, de a fékezések továbbra is Csabinál jobbak, így nem meglepő módon a kigyorsítás nem sikerül Janinak, végül pedig Csabi nyeri az összetettet. Ezek voltunk mára, keresetek bennünket mindenféle felületeken, jövő héten találkozunk, sziasztok! Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.